Ücsátszok, itt Orsabál, és ez itt újra a Hearthstone. Folytassuk kalandjainkat. A Fekete Szikla hegyen már a 4. résznél járunk, ami nem más, mint Blackwing Lair. És most már hamarosan Nefariannal kéne, hogy találkozzunk, aki ugye itt a főboss. Ő az, aki beszél hozzánk, mellesleg. Úgyhogy ugorjanak Razor Gore-nak, az első sárkányának. Ugye ez az egész kiegészítő sárkányokról szól. És Shrink Papot viszek ellene. Azt tűnt használhatónak a Hero Power alapján, amiről úgy nem nagyon tudtam, mit csinál, de úgy azért sejtettem, hogy van valami kis trükk a dologban. Ez a jó öreg klasszikus Shrinkmeisterre kihegyezett pub deck, Cavell Shadow Priest-tel, Shadow Madness-tel és egyéb finomságokkal. Most nézem, hogy mi ez a tojás és mit csinál. Hogyha elérik a 4 HP-t, akkor kikelnek. Hogy ez mit jelent, arról fogalmam sincs. De nem szeretném meglátni valószínűleg. Erre ti is rájöttetek. Lehet, hogy le kellett volna ütni az egyiket, de így is halni fog az összes. És még lapot is fogok tudni húzni. És ennyi. És értelemszerűen nem a White Pyromancer-t hílelem, hiszen az meghal Corruption miatt. Eddig minden okénak tűnik, nem nagyon izzaszt meg ez a boss sem. Hát majd azért hard módon várok tőle finomságokat. Nem nagyon lesz hamar vége ennek a bossnak, hiszen állandóan trédelnem kell. Valóban. Wow. Wow. Hát ez no-brainer Holy Nova lesz. Természetesen. Véletlenül legegyszerűbb Holy Novája. Közben számogattam, hogy véletlenül se húzzam túl magam, ez azért egy hasznos dolog, hogyha már kezd el lenni a kezed. És ugye még ráadásul len van egy... illetve len volt egy Northshire Clericem. Azt hiszem, hogy azért megdolgozott a pénzért. Első körtől 6-ig ott volt. És lehet, hogy így látunk tojást kikelni, hogy az én oldalamon van. Hiszen én így nem tudom bántani. Wow. Lehet, hogy így mégis eltrédelem, hogy ilyen ostoba volt. Ez egy kiváló top deck, hiszen meg tudom menteni Cavell Shadow Priest-emet, és azért 6 manásokból vannak nagyon jó. Például Emperor Terrorism. Talán a legjobb. Legjobb 6 manás lény jelenleg control deckekben. Azért például így face startban sokat nem számít. És letrédeli a tojást. De utállak. Éppen azt számogatom, hogy van előszerelem, de nincs. Nem sokon múlik egyébként. Tehát ez 9, 12, 15, meg 4x3, 12, meg 15, az ugye 27. Tehát egy damage kéne még, ami nincsen. I have no time for games.
már feleslegesnek tartom letrédelni a tojást, hiszen következő körben valószínűleg meghal. Így már esély sincs rá, hogy eléri a 4 életerőt a tojás. És ennyi volt. Razor Gore The Untamed. Let none survive. Kicsit BM-ezek. Gépet nem zavarja. És köszönjük szépen. Kérjük a következőt. Those eggs were meant for glorious experiments. Ó, sajnálom. See how easily I can corrupt Feel even a this stars. giant red dragon. Force Savage Druid talán elég jó lesz ide. Mindig nem raktam össze custom decket az előző druidot leszámítva, amit éppen nézegettem is, és majdnem azt hoztam el. Will the stars, the corrupt. Lose control. I must protect the wild. Nem egy jó hand. Wild Growth-ok innervétek kellenének. Meg esetleg Zombie Chow. It's too late. Nefarious corruption has taken hold. No, de jó. Fury of Blackrock courses through my veins. Coin Gengar Zombie Chow. What? Well played. Ezt azóta se értem. While you could, mortal. De azt tudom, hogy következő körben már lejöhet az Innervate Emperor Thaurisen. Ami valószínűleg ide a legjobb lap, ami csak lehet. Elburnölök Corruption-t is, hiszen így is trédeltem volna. Ha esetleg még ott is maradna, akkor aztán annyi value-t kapnénk belőle, hogy csak csuda. Már nálam is a kombó nem tartott sokáig. Na ez már egy értelmesebb gang up egy fokkal. Kettő, 4, 6, 8, 9 és 3-at húzok egy kör alatt, tehát azért ki kéne játszani egy párat. 4, 6, 8, így el fog burnölni egy lapot. De talán nem lesz jelentősége. Hiszen már nálam a Force of Nature, az egyetlen Force of Nature. My hand is too full. Ennyi nervét megy a kukába. Azért megölöm biztos, hogy biztos, hiszen mindenképp el kellett volna használnom egy harmadik lapot is, hogy most már ne égessek el egyet. Kezd alakulni, 6 manás nagy kombó. Wow. Ez nem jött be. Ja de, jól van akkor. De nyertem egyébként. Igen, jó volt ide a Ram Druid. Nyújtottan csak azért volt ennyire gyors és hatékony, mert Emperor Thaurisen ki tudtam játszani a harmadik körben. Hiszen előtte toltam egy Wild Growth, így az harmadikból nekem már 4 mana lett, és utána 4 manánál toltam Innervate Emperor. Szóval a harmadik körös Emperor Thaurisen. Na nézzük, Chromagust. Look at him. Fogalmam sincs, mit csinál a Hero Power, ezért viszek face startot szerintem. Emlékeim szerint így is van. Ha nem tudod mihez kezd, vigyél face startot. Rexa versus Chromagus.
Let the Roar. begin. Szép köszönés. 0 manás hero power-ökkel mindig vigyázni kell. Mindig előre meghatározott időpontban tolják el, úgy vettem észre, vagy a körük legelején, vagy a körük legvégén. It's because I figured, hey, double the bite. Ebből most még nem jutunk rá, hogy mikor. Még ebből sem. Wow. Elég kellemetlen, hogyha ezek elszaporodnak a kezedben. Főleg a hílelős. Fésztarddal bármit szeretnél látni, de tényleg bármit, csak azt, hogy az ellenfél híleli magát, az a legrosszabb. Ups. És igen, a kör végén tolja el. Nem biztos, hogy ennek van jelentősége. Negyedik kör és még nem értem el a 15 HP-t. Mi történt a Fésztarddal? Túl gyenge. Eddig 4 kör alatt csak 12-t tudtam arcra sebezni. Mondjuk úgy, hogy közben egy-egy manákat el kell szórnom körönként kb. Vagy éppen 2-t. Itt azért elgondolkodtam rajta, hogy felrakok egy sziklutot, azzal beleáldozom a sárkányba a Mad Scientist-et. Hiszen így egyelőre azért nem szeretném elhasználni a utolsó charge-át a bow-nak. Explosive trap meg a tökéletes top deck. Szerintem a két phase damage ennél talán fontosabb. Oké, hogy egy lap helyett kap 2-t, de... Wow, swipe. Boom. Hát ez ismételten egy easy win. Ennek Lethalnek kellene ismételten lennie. 10-14, akkor nem. Egy damage hiány. A hílelőst eltolom a kezemből szerintem. Misplay, hát 6-5-ös csináltál a 2-1-esből, le kellett volna trédelni előtte. Kivétel, hogyha van nálad egy freezing trap. Na, ez merész volt. Úgy látom, hogy ez is megint egy jó kis győzelem. Nem nagyon váratlan ez sem, de... Hát a Fésztard megint behúzta nekünk a meccset. Actually, Chromagus was my weakest minion. Were you impressed yourself? És az utolsó Lord Victor Nefarious. Dead. I will send help so you Oh. can defeat Nefarian. Köszönöm, Ragnaros. Ragnaros fog nekünk segíteni legyőzni Nefarious-t. Kérdés, hogy mi a fenét vigyek. Nem, valószínűleg nem a Custom Druidot kellett volna. Hiszen azt még előző részben raktam össze egy másik boss ellen. Malfurion versus Nefarian. Nefarian. Hát igen. Itt azért már kezdett leesni, hogy ez nem az a deck, amire számítottam. Úgyhogy
Kikaptam normálon Nefarious-től sajnos. De mindjárt jön a visszavágó. Igen, a Force Savage Druid kell nekem. Malfurion versus Nefarian. Welcome, Na, ez már mindjárt más. hero. I must protect the wild. Wrath, Shade of Reclam, Sprite Shredder, ez már igazi Rendruidnak tűnik. Nem életem legjobb handje. Na lássuk. Hello. Armor dragon scales. Micsoda? 10 mana. 60 HP, 10 mana, normálon. Hát Ragnaros reméljük tényleg segít. The wild is mine to control. For Blackwood. Hát én kapok egy 6-6-os, meg egy 3-2-est a pofámba a harmadik körre. Micsoda? Hát... A világ lehető legjobb coin használatát láthattátok. Na azért. Sejtettem, hogy itt lesz valami bibi. Ja, egy ilyen milliót szívesen elfogadnék. 0 mana, 6-3 deal, 6 damage. Oh. Köszönöm a lapokat, I guess. Köszreg. This is cheating. I will This is cheating, azt mondja. Elég nagy ostobaságnak tűnhetett a 3-4-est bretelni. Viszont előkészítek egy következő körös swipe-ot, ez a terv. Ha meg nem swipe-ot, akkor meg a 4-5-össel le tudom tradelni. De ahogy nézem, ebből swipe lesz. Felem, hogy a pofáját, hogy pont a tökéletes spellt kapta meg tőlem. Illetve a classemből. Na, 0 van a 6-6-os taum. Ragnarosnak ilyen OP minionjai vannak, nem tudom ellene miért nem használta. Bár inkább én örülök neki, mint hogy ezen törjem a fejem. Right. És beletrédeli a 3-4-es meg a 3-2-est. Beletrédeli mind a 3-at, de miért? Na mindegy, ő tudja. Ó. Megint a lehető legjobbkor jöttél. 4, 6, 8, 2-t kapok körönként, úgyhogy most még egyről nem égettem el Ragnaros lapját. Gondolom nem lehet nálam 11-én. Cleave megint semmit nem csinál, kb. Mi a terve 6 damage-el? Vészre megy vele. Azzal is, köszönöm. Die, insect! Ó, 0 manás Ragnaros Hero Power. Nem a legjobb helyre ment. YOLO Hero Power.
9 mana. I have no time for games. 5-4 jobban tűnik. Jobbnak. 2, 4, 6, 7. Most bőven nem égetek még el lapot. És egyre kevésbé van rá esély, hogy mindegyik egyre kevesebbe kerül, hiszen amilyen buta ott hagyta Taurusont egészen eddig. Ha, végre egy értelmetlen vackot kapott Hero Power-éből, és nem nagyon játszik ki más, csak nem tudom, hogy mi a fele lehet nála az a másik két lap. Picit elszaladt a boardom, úgy veszem észre. És ha nincs valami Twisting Nether féle csúnyasága, akkor ebből így nem fog nagyon visszajönni. My work is paramount. Leave me alone. Megint Die Insect. Akkor bizony nekem Lethalnek kéne lennie. Let none survive. Bizony, bizony, ez Lethal. 16. Úgyhogy már csak a Die Insectre sincs szükség. De azért YOLO Die Insect. És persze, hogy azt találja, amit kell. Köszönöm. Ennyi volt a negyedik része a Blackrocknak, de azért még a két Class Challenge-et meg fogjuk csinálni. Na, Chromagus Red Black Hand-el ellentétben azért fantáziadúsabb. A Dragon Paladinban talán használható is, picit azért lassú a metához, túl sok mana és túl keveset csinál. Ugye azért bele szoktunk gondolni, most elkötünk 8 manát egy sima 6-8-asra, úgyhogy egyből a legritkább esetben csinál valamit. Használnánk egy ilyet egy deckben? Hát nem. Viszont ugye Falandők ott van a Dragon Consortja, amivel lehet 6 mana is, és 6 mana 6-8 az már önmagában is elég jó, és ha még esetleg ott is marad, és még value-t is hozol belőle, akkor már lehet fantázia Chromagusban. Azért egyelőre úgy veszem észre, hogy még mindig nem, ő sem az a nagyon konzisztens fajta, tehát nem tudja folyamatosan hozni a jó eredményt. Használunk Dragon Paladint, nézőimmel is játszottam pár meccset, pont talán veled is, aki most ezt hallgatott, Dragon Paladinnal, és azért elég jól hoztam őket. Bár nem egy olyan borzasztó erős deck, de azért használható. És viszonylag olcsó is, hogyha van Blackrockod, akkor már nagyon sok más nem kell hozzá. Már sokan használnak azért Tyrion. A Legendary-t, mert alapból baromi erős. Megvan a Corruption Counter, a Void Terror, hiszen a debuffot nem másolja le, csak a statjait veszi el a mellette lévő minionoknak, miközben elpusztítja azokat. Hát ez is a Demon Wrath. Ami egy 3 manás Consecration, akárhogy nézzük. Leszámítva azt, hogy nem sebzi a hírót. Úgyhogy egy jó Dragon Warlock deckben lehet fantázia a Demon Wrath-ben. Ebből ismételten Void Terror lesz. És egy 8-5-ös lenne az 5. körre. Ha nincs valami silence, ez nagyon fog neki fájni. Mi? Ezt a play-t megint nem nagyon értettem. Úgyhogy, hát nagy szarva van, lássuk be. Nekem van lenn 15. Plusz Direwolf, plusz Demon Heart.
Ez sima. Nem volt túl nehéz. Egy nagyon-nagyon meghízott Void Terror. 15-12-es. Egészségedre. De ez még holnap is fájni fog -e szerintem. És ennyi volt Razor Gore, és már csak egy darab Class Challenge van, a Rogue. És meg vagyunk Blackrock 4. szárnyával is. Akivel Will azt kéne megölni, ami ugye a laphúzós, tehát 3 lap per kör. Úgyhogy reménykedem benne, hogy ez így ilyen preparation-ökkel, backstab-ekkel felszerelt Rogue, illetve reménykedtem benne, és aztán kiderült, hogy az. A probléma nem más, mint hogy nem nagyon tudsz mit velük kezdeni. Tehát, mint láthatjátok azért, hát az előző Warlock talán 2 perc vagy 3 perc alatt megölte a Class Challenge-ben a boss-t. Itt viszont Varira fog egy kicsit szenvedni. Egész egyszerűen azért, mert nem lehet mit kijátszani, nem lehet mit lerakni. Már 7 lap van a kezemben, és 3-at húzok körönként, tehát már most éppen, hogy csak nem fogok elbörnölni lapot. És az ellenfél nem hajlandó semmit csinálni. Kettő, 4, 6, 8. Ez jelenti, hogy egy lap már is megy a kukába. És már is a 2 manás Clockwork Giant. Szerencsére egy Gengább ment a kukába, amivel alapból van nekem 2. És törhetem a fejem, hogy mi a fenét csináljak. Gengább Prep Sep lenne talán a legjobb. Vagyis mi a fenék Prep? Igazam volt, most vagyok buta. Én megint csak el fogok burnölni egy lapot, de hát nincs mit tenni. Két manás Clockwork Giant, szerencsére nincs belőle neki még egy. Ja. Bizony, hogy tele. Hát, megint csak fennáll a kérdés, hogy mi a fenét csinálják a Clockwork Giant-tel. Elkezdtem elhasználni a lapokat a kezemből. Viszont nem nagyon éreztem jó döntésnek Levisra rételni a pofáját. Úgyhogy 5. kör és még egymáshoz hozzá sem értünk. Újra, hogy pakoljuk tele Clockwork Giant-ekkel a saját deckünket Gengafokkal. Én is nagyon várom már a megváltó Clockwork Giant-eket. Ugye én is 2-szer Gengapoltam, tehát van vagy 6 a deckemben legalább. Hogyha alapból nem rakod bele. 2, 4, 6, 8, 9. 2 lapot el fogok burnölni. Szerencsére nem a Clockwork Giant-et, illetve azt kaptam, és csak egyet burnöltem el. Úgyhogy 3 van a 8-8. A Ridegger itt egy hatalmas hiba lenne, szerencsére nem követtem el, 2, 4, 6, 7, most nem burnölök rapot szerencsére. Úgyhogy... Jó, de mégis... Ráadásul 2-t is. Preparation és egy Sinister Strike, hát ez talán elviselhető. Kénytelen vagyok játszani az 5 mana 4-3-at.
What lurks in the depths? Here we go. Nincs mit tenni. Valamit muszáj. 4, 6, 8, 9. 2 lap megint megy a kukába. Reméljük nem a Clockwork Giantek. My hand is too Szerencsére nem. Megint csak Mászlin volt. full. My hand is too full. És megint a Sinister Strike-ot égettem el, ami megint csak jó. Már lassan végér helyleg a decknek. Azért mertem remélni, hogy egy Edwin beleraknak. És mint kiderül, most nem fogok elszpoilerezni, remélem semmit, de tényleg belekerül egy Edwin. Szerencsére még talán épp időben érkezik, és jó pár 0 manás spell lesz a kezemben. 4, 6, 8. Ott is van, végre. Talán elkezdhetek damage-et bepakolni. Prep. Assassinate a 8-8-as talán. Aztán Eviscerated pofát. És nézzük Edwin. Brotherhood shall prevail. Here we 12-12-es. Na az úgy már egészséges. Végre valami. Majdnem végigértünk a I'm deckeken. almost out of cards. Sőt, egy lap hiány végig is értünk. Igen. Mertem remélni, hogy fél AP-ról nem bőrztöl le 2 damage-ekkel. Nem csak ez van a kezében végig, és szerencsére nem. I'm out of cards. Pontosan végigérve a decken sikerül végre megölni ezt a szarházit. Volt vagy 8 perc, és ezzel messze ez a leghosszabb boss kill-em. Normálon, szerintem. De végül ezzel is meg vagyunk. Ha korábban jön Edwin, korábban befejezhetjük volna. Ennek az egész kis Rogue Class Challenge-nek ő volt a kulcs szereplője. Nos, ennyi lesz a 4. rész. Nagyon köszönöm a figyelmet, hamarosan találkozunk. Minden jót. Sziasztok!